szappanos, egy tót. Na, szóval ott fejeződött be, a technika ördöge közbeszólt, hogy látsz-e még esélyt arra vonatkozóan, hogy ezt a szétesőben látszó postagalap társadalmat össze lehessen hozni. És mi lehet, mivel lehetne talán? Utaltál arra, tudnék, hogy elsődlegesen is a szövetség elnökének föl kellene állni, lemenni a tömegek közé, a nép közé, mármint a galambász társadalom közé, és kikérni a véleményüket, hogy hogyan tovább, merre az előre. És ne azok legyenek a szaktanácsadók, akik mindig nekem adnak igazat. Azokat én, mivel artista voltam és Unterman voltam. Azaz tartó ember. Tartó ember. Igen. Tehát ott nem volt mellébeszélés. Ott két embert figyeltek legjobban. Az Obermann, aki legfölül van, meg aki alul van. Aki alul van, beszarik, összeesik, akkor szétesik a koloni. Aki meg fölforog, hát akkor azt látják, milyen ügyes. Aki középen volt két ember, a Mittelmann, a középső, az ott volt, pedig ugyanolyan hasznos. És tettél arra kísérletet, vagy egyáltalán javaslatot, hogy a szövetség vezetésével, elnökségével leüljél, és esetleg én szerettem. Elmondod a véleményedet. Ha tettél ilyen irányú lépéseket, egyáltalán elfogadták a közeledésedet? Nem. Nem. Ez nagyon lakonikus és egyértelmű. Sajnos határoltam belemondani. Akár a Tóth Pistának is mondtam, most ő a, nem tudom milyen beosztásban, azt hiszem a Bírálóbizottságnak az elnöke, Péter Vásári Tóth Pistáról beszélek. Igen. Én nagyon szeretem őt, és most is úgy vagyok velem, hogy Pityukám, megöleljük egymást, csak azon az ominózus gyűlésen valahogy kicsit úgy megrettentem. Mert a februári... Igen, ott megijedtem, mondom, Jézus Mária, hát hol vagyunk gyerekek? Hát ha a múltat elfelejtjük, akkor nincs jövőnk se, hát azért valahonnan táplálkozni kell. Hát, ha valaki élete során általában rosszakat tett, azt én nem veszem magam mellé, de most nem menjünk félre. Igen, látok kiutat. Javasolnám Bárdos István, mondom, hogy elnöknek, sportbarátomnak, nem tudom, hogy nevezzem, mert én Pityukám Pistának, én mindenkit úgy szólítok a nevén, nem azért, mert lenézem, vagy felnézem, én szeretettel indulok, irányulok által az embereket. Hogy jöjjünk össze. Azt, amit a Csilibe elindított, és amin én is részt vettem, és amikor az első mondatokat, nem tudom, emlékszik-e rá, nem hiszem, hogy emlékszik rá, mondtam, hogy egy-két ember ne legyen ott. Én akkor is a neveket is elmondtam, és ő nem fogadta meg a tanácsomat. Nem történt utána semmi. Megszűnt. Nem lehet úgy valamit csinálni, hogy azok az emberek, akik csak önös érdekből cselekszenek, azokat egy közösségben nem tudod befogni. Az első adandó alkalommal vagy félrelök, vagy csak én. Ha neki nem sikerül, akkor mindent elfelejt. Egy országos hírű, nem tudom milyen nagy menő galambász, megrendezik a fiatalok versenyét, ő küld 300 fiatal, és a tagokat oda csődíti maga körül, Moson Magyaróvárból hiányzik neki, mit tudom, 150 darab, és megszünteti a versenyt. Azért, mert nagy volt a veszteség. Neki nem jöttek a galambok. Erre a Gudmis Tibi Isten nyugosztalja, azt mondja, följelentelek, hogyha nem folytatjuk. Most nem mondom a nevét, majdnem mindenki tudja. Tehát így nem lehet egy közösséget összehozni. Egy elnöknek, egy vezetőnek szolgálni kell. Volt olyan esemény a B6 Egyesületben, hogy az illető szinte írástudatlan volt, és egy kicsi volt egy kicsi a fejébe, mondom, ülj le, hozzá papírt, ceruzát, beírtuk a galambét, betettük, mondom, ki kapsz legközelebb. Legközelebb jött, főnök úr, idősebb volt, mint én, főnök úr. Na, semmi gond. Tehát csak így lehet összetartani egy társaságot. Tehát nem úgy, hogy ülök a trónon, osztom az észt, magam köré veszek olyan embereket, akik engem igazolnak állandóan, a nép meg ott zugolódik. Postadalom sportba össze kell jönni. Minimum negyedévenként kellene nyílt fórumot tartani, Feri bácsi. Minimum negyedévenként. Boldog-boldogtalan jöhessen. És egyetértesz-e azzal, tudnék, hogy az elnökségi ülések zártak legyenek? Nem. Mert miért nem? Tartom korrektnek. Mitől legyen zárt egy elnökség? Ez gazdasági vállalkozás? Vagy mi ez? Hát kik tartják el a szövetségvezetőit?
A galambászok vagy önmagukat? Tehát ők mit kapálnak, vagy mi? Nem értek hozzá, én csak egy egyszerű ember vagyok. Egyébként ezt az országos küldött közgyűlésen is felvetették, és már nem emlékszem rá a hozzászólóra, aki határozottan követelte, hogy igenis legyen ilyen az elnökségi gyűlés. Van titkolni való? Most én lehet, hogy ebben a riportban mondok olyan hülyeségét, hogy a hanyatt esik itt néhány ember, ami a szívemben a szám, vállom a felelősséget. Ez legyen emberség, legyen galambászat, legyen takarmányozás, legyen vitamin, bármiről elmondhatom a véleményem. Igen, hát erre még nem tértünk ki. Végül akkor, amikor a kerületi és országos bajnokságokat nyerted, hogyan készítetted fel a madaraidat? Mert ezt gondolom, hogy azért érdekelni a galambász társadalmat. Humorosan tudok válaszolni. Próbáltam megtanulni galambul. Gyakoroltam azt a nyelvet, hogy megkérdezem, hogy te huncutka akarsz most repülni? Vagy te kis hercegnő? Mert volt olyan verseny, mondjuk a hercegnő, a 8. útja, 800 kilométerről beszélünk, és 8 helyezés után, 7 helyezés, és hát mondom, menned kell, drága szerelmem, és letérdeltem a dúcerat. Mindig természetes módszerrel galambáztam. Pattogó tojás, pépes, 10 napos kicsi, 2 fiatal, 1 fiatal, ami volt. Mindig az adott állapotot vettem figyelembe. Letérdeltem, mondom, drága csillagom, menned kell. Benne volt a tojás. 800 kilométer, utolsó út. Ellenőrök minden. 93-ról beszélünk. 15 óra, 39 és 43 másodperc, és a 387-es kék tojó befordul. Egy percen belül lett csak harmadik a kerületbe. 800 kilométer, és a tojást eltolt a ketedbe. És akkor végigfutott az agyam. Amikor gyerekek voltam. A lóversenypályára hozták a németek az országos bajnokságra a galambjaikat. Emlékszel rá? És mi volt a nagy dolog? Ha Kálai Feri bácsi azt mondta, hogy gyerekek, kaphattok tojást. Gyere, palikám! Ez így volt. Az az összes német hülye volt? Hát igen. Pedig ellenszélbe mentek át a galambok hosszú távról. Szia, palcsikám! Üdvözlöm! Időközben egy másik sportás is megérkezett. Molnár Pálnak hívják. És rögtön be fog ide kapcsolódni. Ne siessél! Ne szakadjon meg a felvétel! Végül is. Itt egyelőre, akkor a dúcokat mutatom be. Nem olyan dúcok ezek, hogy több ezer forintért, vagy több ezer, több millió forintért építették. Ezt mind a Meissner Zoltán saját elképzelése szerint, saját kezével hozta létre. És ami lényeg, hogy a madaraknak a komfort érzetük az nem hogy megfelelő, hanem kiváló. És ez hóban, fagyban, nyári hőségben a Zoltán ezeket saját maga, saját kezével építette. Most éppen, hogy ne szakadjon meg a felvétel, a galambok elhelyezéséről ejtettem néhány mondatot, hogy nem több millió forintból, de saját kezeddel építetted. De a célnak megfelel, és a madaraknak a komfort érzete úgy látom, hogy kiváló. Nem verem be a fejemet, nem verem be a könyökömet, a galamb jól érzi magát, bemegyek a dúcba, nem menekülnek előlem, jól érzik magukat. Tehát hol tartottunk? No, igen. Tehát gyakorlatilag, hogy végül is le kellene menni a nép közé. Azon már túl azon már lényegesen igen. Túl vagyunk. És mitől zártak az elnökségi ülések, hiszen a világon semmiféle olyan dolog nem hangzott el februárban sem, ami miatt zártan kellett volna tenni. Hát amikor minket kipaterolt az a úgynevezett Száraz Gyuri és a csapata, nem tudom, hogy ki jogosította, mi jogosította a föld szerencsét, de ezzel öngolt rúgtak. És soha nem akartam senkinek ártani, akkor se azért mentem, hogy én most hallgassak, vagy
véletlenül kerültem a Tasi Tibor mellé, meg a Nagy Pál László mellé, a Fogasnál ott ültünk, hogy nem a Fogasra akasztottuk föl magunkat, meg mikor leültem a Tóth Pista mellé, akkor ez foglalt, meg az foglalt, mondom, gyerekek, semmi gond, emlékszel rá, Feri bácsi? Tehát én akkor azért mentem, hogy a Klub 900-nak a folytatása vagy a jövőjéről beszélgessek veled. Tehát én nem akartam ott elnökségi ülést megzavarni, tehát titkolózni való nincs, csak az fél, akinek van takargatni valója. De ez nem vezet sehova. Na, gyakorlatilag gyakran megemlítetted a Klub 900-at. Álláspontot szerint létre lehetne még hozni, vagy volna értelme? Én, amíg élek, nem adom fel. Látva a környezetemben lévő galambászokat, hogy ezek ilyen szárnyaszegett vén emberek, tisztelt a kivételnek, velem együtt. Hát az ötödik szomszédom, alig tud menni. A tizedik szomszéd, ez mind nyugdíjas. Mind ácsen, jaj, hát nincs pénzem, nincs ez, szegény vagyok, meg hosszú távú valam, aki most jött, ő is nyugdíjas. A hosszú távot szeretné, meg ezt... Ő a Pali bácsi. Ő a Pali bácsi, igen. Tulajdonképpen ezt nekik működne. És itt még a csapatbajnokságot nem is veséztük annak idején ki, csak induljon el. Meg a fiatalok programja, ami oda le van írva, nem nagyon olvasták, felületesen olvasták el. Más se hallok, hogy millió fiatal veszik el. Nem tudnak eljutni a határon túl jóformán, már a fele hiányzik. Van olyan, hogy aznap, itt tudom, a 60-ból 4 van neki. És mi lehet ennek az oka, véleményed? Hát ennek sok oka lehet. A szállító ketrec? Vagy nem, nem. Mert régen se szállították jobban. Én nekem az a véleményem, hogy rengeteg hulladék jön be az országba. Az utolsó 20 évben sokkal több kárt csináltak ezek az importgalambok, mint hasznot, szerintem, akinek nem ingene vegye magára. És ezáltal, mivel kontroll nélkül jönnek be a galambok, a sok-sok betegséget ugyanúgy hozzák. Importáljuk a galambokkal a betegséget pontosan. Is. Mert azért legyünk őszinték, hát annak a, mit tudom én, James Bondnak, vagy nem tudom melyik, nem akarok neveket mondani, valakit megsértek, Leo Heremartnak, Leónak nem tudom hány millió euróért keltek el a galambéi. Hát itt annyit látok a környezetemben, amikor elkezdődik a tréningben, fele hiányzik, meg egy-egy megcsillan, akkor már mindjárt el vannak ájulva tőle. Hát ilyen volt nekünk is, amit a Bakástérről szedtünk össze, vagy a kispesti piacon vettünk 20 forintért. Véleményem szerint egyik ok az, hogy rengeteg import szemét jön be. Második. A saját jó minőségű galambjainkat nem tenyésszük, tehát nem célirányosan tenyésszük és selejtezzük. Harmadik. Hát a takarmányozás az már nem is tudom, hogy hol jár. Itt már mondom, az előbb említettem ezt, azt hiszem a Koopmannál olvastam, hogy birka hájat, sajta, mit tudom én, mit kever össze. Hát mondom, gyerekek, hát akinek nincs birkája, az vegyen, vagy mit csinál, erkére, vagy nem tudom. Nevetségesnek tartom. És sajnos láttam olyan Koopman galambokat, amik haza se jöttek. 90%-a. Hogy egy-egy megvillan, hát ilyen volt nekünk. Negyedik. Hát a takarmány, azt a természetből kéne venni. Hát a természetet nem szabadna meghazudtolni. Hát olyan indiai bab, meg popcorn, meg mit tudom én, most nem akarok itt belemenni, ezt humorosan mondom, ezért még talán tudok olvasni is meg én. Nevetséges. Én nálam van 4-5 mag, ami a fő, azt a többi nem számít. Gyógyszerezéssel kapcsolatban? A gyógyszerezéssel is. Hát az a másik. Hát a gyógyszer annyiban lengyel, román, csevita, mevita, piviva, cizé, sluis doktor, hengdever, pizdever, elájulok. Szlovák, nem szlovák, annyiféle csodaszar van, én úgy csodaszar van, hogy már a fától nem látjuk az erdőt. Ami természetes, ami a galamba, a trihomonász, az volt, van, lesz. A paramixot úgy néz ki, nem lehet kiirtani. Én még akkor is mondtam, amikor kb. 10 éve nem volt téma a paramixon nagyon, vagy 15 éve. Akkor is mondtam, gyerekek, ez amíg galambászunk, úgy néz ki, ez mindig ott lesz. A szalmonelláról paratifusz 1000 variáció van. Van, aki itat, van, aki olt, van, aki kúpot nyom, van, aki hatféle, nem mondom a nevét, Érden gyártják komponenst ad,
arra esküszik, van, aki nem tudom, mire esküszik, ahányház annyi szokás. A kötelező paramixo, paratifusz ellen nem átkezelni, és a szokványos trichomonas kokcidózis, az ellen illik valamit adni neki. De most, hogy mit? Hát ezt mindenki döntse el saját maga. Én mindig a legolcsóbbat és a legegyszerűbbet választom, mert mindig úgy gondolkodom. Megint visszamegyek az emlékekbe. Réti Józsi, József sportbarátom, Dodi bácsi, aki ezt került az, az eredeti Anker galamb, amit a Hausner testvérek akartak Kanadába kivinni. Ez már történelme, már nem élnek ezek. Ami keresztül került hozzám a pörikem, a Dodi bácsinak a fia, a kis Dodi, rakódó munkásom volt, tehát beosztottam volt. Nem azért, mert segédmunkás volt, taxis volt, volt szakmája, csak az, az egy divat volt a 70-es, 80-as években, az ember autót vezetett. Itt a Réti Dodi bácsi három galambot... Bocsánatot kérek, itt közbevágok, hogy ki akartak vinni ezek a Gárdonyi féle család? Nem, ezek kispesti. A Gárdonyi Karcsi bácsi az más kanadai volt. Ja, az más. Az Miskolcról származott. Én beszéltem vele, és jó barátságban. Ő küldött nekem, meg adott is nekem a Karcsi bácsi galambot. Na, és itt van egy kapcsolódási pont. Igen. Tudnénk, Nagy Miklós, aki Magyar Polányba került vissza, mert az 56-os események kapcsán igen, el kellett hagyni az országot. Együtt galambászott, tudnénk, Kanadában a Von Gárdonyival. Nagy nevű galambász. Nagyon jó galambász volt állítólag, és gyakorlatilag volt egy kiváló madara, amiből az úgy, a Nagy Miklós nagyon-nagyon szeretett volna legalább egy tojást, és nem adott neki soha semmit. Nem. És akkor, amikor a Nagy Miklós visszakerült Magyarországra, akkor adott? Egy hét múlva a legjobb galambját postán elküldte a Nagy Miklósnak Magyar Polányba. Ezt a Miklós nekem mesélte személyesen. Él még ez a bácsi? Él még egyébként, és azt mondja, hogy majdnem sírva fakadt, és fölhívta a Gárdonyit, hogy ott nekem nem adtál semmit, és most a legjobban. Hát igen, te ott a riválisom voltál, viszont azt akarom, hogy az óhazába talpra állj. Ebben az évben hagyta abba a Nagy Miklós a galambászatot, elnézést, hogy itt igen, kapcsolódok, mert Magyar Polány beladták a házat, a fia az a Balatonon él, és ő is visszaköltözött itt a Magyarországra Kanadából, és a fia közelében vásároltak egy családi házat. És meg is szüntette a galambászat? Rákérdeztem, hogy megszüntetted, és hogy tudod túlélni. Azt mondta, hogy nem, mert ahová adott szét galambokat, abban állapodtak meg, hogy minden évben 10-20 fiatalt kap, ami különböző tesztelepekre el fog helyezni, és ebben fog a jövőben kimerülni. De akkor ő otthon nem is fog tartani galambot? Odahaza semmit. Most már betöltötte a Nagy Miklós a 80. életét. Hát az nem. De egyébként szellemileg is, fizikális, teljesen friss. Bocsánatot kérek, semmi hogy gond. Közbevágtam. Hogy említett ez a Gárdonyi igen, történetet. 1990-et írunk. 90-et. Hát most már tényleg történelem. Csöngetnek. Jó napot kívánok. Fehér Zsiguli. Parancsolja. Guzmis Tibor vagyok. Megszer Zoltán, mondom, jöjjön be. Irsa utca 42. Bemutatkozik. Egy cédula van a kezébe. 10 darab galamb föl van írva. Mondom, hogy keveredt maga ide. Azt mondja, a B6 elnökét kerestem. Akkor az Zóimi János volt az elnöke. És javasolta az elnök, javasolta, hogy menjenek hátra Dúzba, mosodott Belgiumból, meg Németországba galambokat. És a Tibor azt mondja, uram, én nem, ne haragudja, nem arra vagyok kíváncsi, én a melyikszer Zoltánhoz szeretnék elmenni, mert úgy látom, hogy itt az ügyeletes bajnok, hát akkor negyedszer vagy ötödször voltam bajnok abban az évben, a B6-ban. Megjelent a Tibi, fölmentünk, és 10 galamb föl volt írva. Meg akarom venni. Mondom, nem biztos, hogy eladom. Miért? Hát mondom, mert nem biztos, hogy eladom. Lényeg a lényeg. Köztük volt a 31-35-ös kékkovácsolt tojom, ami álmos névre szólt. Szenzációs, csodálatos madár. Annak az apja 60-14, szintén sötét deszmetmat, Eyerkampos deszmetmatiszos hím. Az anyja meg a Szöcskének hívtam, nem, Moszkitónak hívtam, Marcel és Lősz. Tehát a anyócának egy fia, egy Marcel,
és lesz, mert megtesz. Két hét alatt nyert Rízából kerületi másodikat, Magdeburgból kerületi másodikat, szenzációs. 12 hosszú távot csinált 4-3 év alatt. Mindenki, ez is köztük volt. Mondom, nem eladó. A királynő köztük volt, nem eladó. A lényeg a lényeg. Két vagy három galambot adtam, azt hiszem a Zsiványt adtam el neki, vagy a Zsivány testvérét, akkor a 406-os, ami is Budapest champion volt. Csengett a fülembe. Pilinger András, nem tudom, ez a név, mondd-e meg, hogy maximális tiszteletem, szerettem a bandit és tiszteltem. Mondhatnám azt, hogy jó sportbarátok voltam. Egy kiállításom kezibe volt, vagy volt nálam, most nem akarok butaságot mondani, és az álmosban beleszerelmesedett. Hú, azt mondja, hát tényleg olyan volt, mint a vaj, és akkor... Guzmis Tibor fizetett volna, még csekkel is. Mondom, nem eladó. Hajdú Dodi, Hajdú Józsi is a szegi galambász, hát most ő is már 70-valahány, 76-77. Nálam ott volt a sokszor, te mondom, Dodi, bandival tartod még a kapcsolat? Hát hogy, hogy, jó barát. Mondom, adok egy dobozt. Egy galambon, és mondd meg neki, hogy a barátja küldi. Elküldtem az álmos tojót a Piligerben. Most előkeresném a levelet, sírva fakadtam. Ő is, meg én is. Tehát erről szól nálam a postagalambász. Mai nap, amíg ezek a dolgok nem kerülnek napvilágra, akkor itt igazándiból postagalambász adnám. Tehát lélek nélkül, tisztelet nélkül. Láttam ott a levelezéseit között, az Eyerkamptól, meg más neves nyugati galambászoktól levelet. Hogy kerültél kapcsolatba? Amit neked küldtek, igen, neked címeztek. Hogy kerültél velük kapcsolatba? Hát én 1987-ben egy hát, kerületi bajnok voltam abban az évben, csak történt egy nagyon szomorú esemény. Koraszüléssel született nekünk egy kislányunk, és egy hét múlva meghalt. Viktóriának neveztük el, de sajnos meghalt. A 40 éves voltam, mondom, hát jöhetnének a gyerekek sorba, abban maradt a cirkus, az is ott. És abban az évben is kerületi bajnok lettem, ennek ellenére. Barátom, svéd barátom, az a gyertek már egy kicsit, kapcsolódjatok ki. És akkor kimentünk a nagylányommal, a feleségemmel, meg én, és egy hónapot töltöttünk Svédországban. Ez a sport kapcsolata itt ez a kapcsán alatt. Cirkusz, ki. Meg igen. Stockholm, meg igen. Tehát nem galambász. Na most, kedves nézőink, ez a cirkusz, ez nem egy pejoratív jelző, ez tulajdonképpen egy nagyon komoly sport, ahol tulajdonképpen a Meissner Zoltán évtizedeken keresztül aktív tagja volt. Ugrócsoport. Ugrócsoport. 8 marosi kényszerűen. Akrobat. 3 deszkával dolgoztam. Akrobatán. Elnézést, hogy erre igen, próbálok igen kitérni. Schlendebrecknek mondják ezt a németek, szaknyelvet. Tehát ugródeszka. Igen.